Iréna Vujovic környezetvédelmi miniszter Óbecse községben kötött szerződést a munkálatok kivitelezőjével, a szennyvízhálózat kiépítésére, valamint az óbecsei szennyvíztisztító telep rekonstrukciójára és bővítésére. A hiányzó szennyvízhálózat kiépítésével májusban 1,2 milliárd dináros nagy beruházás kezdődik. A nyár folyamán pedig a szennyvíztisztító telep rekonstrukciója és bővítése várható. Rendkívül elkötelezettek vagyunk e projekt iránt, és az elmúlt 2 évben dolgoztunk a projekt revízióján, a többi méréseken és mindazon, ami elengedhetetlenül szükséges ahhoz, hogy a rendszer teljes kapacitásában működhessen. A szennyvíztisztító telep 29 ezer lakosra lesz tervezve, azaz 20 ezer lakosra és 9 ipari létesítményre, amelyek csatlakoznak majd erre a rendszerre. Szerettem volna látni, hogyan néz ki ez a régi víztisztító rendszer, amely már több mint 30 éves. Annak fényében, hogy idén több szennyvíztisztító kiépítésének realizálásába kezdünk, és természetesen szükséges ennek a korszerűsítése is. Ami a lakosság, de a környezetvédelem számára is nagyon fontos, az az, hogy ez az átdolgozott, áttisztított szennyvíz technikailag tisztán kerül majd a Duna-Tisza-Duna csatornába. A szennyvízhálózat jelenlegi lefedettsége Óbecsén 42%-os, mondta Óbecse község elnöke dr. Vuk Rádojevics. Majd hozzátette, ennek a projektnek a megvalósítása után 62 kilométernyi új szennyvíz csatorna épül. Ezzel a projekttel valóban lefedjük majd a terület 100%-át, és ezzel megnöveljük a szennyvíz tisztító kapacitását is. Az Európai Unió összes előírásának és rendeletének megfelelően köszönöm a megértést és a támogatást a Szerb Köztársaság kormányának és a Környezetvédelmi Minisztériumnak. Vujovic miniszterasszony felismerte ennek a nagy beruházásnak a jelentőségét, azaz a szennyvíz tisztító rendszerbe való befektetésnek itt Óbecsén. És biztos vagyok abban, hogy az elkövetkező 2-2,5 évben meg is valósítjuk ezt a projektet. Én itt tárgyaltam a munkálatok kivitelezőjével is, és ami ezek után következik, az a néhány hónapig tartó tervezés, a valódi terv kidolgozásáig. Majd ezt követően a nyár folyamán kezdődnek el a munkálatok a rendszeren. Ami Óbecse község polgárai számára talán még fontosabb, az az, hogy májusban kezdődnek a hiányzó szennyvíz csatornahálózat kiépítésének munkálatai. Ezért arra kérném a polgárokat, hogy a kiépítés után mindannyian csatlakozzanak a hálózatra, hogy közös erőfeszítésekkel minél jobban hozzájáruljunk a környezetvédelemhez. Vujovic miniszter emlékeztetett arra, hogy az előző időszakban Óbecsén erdőfelújítási akciót hajtottak végre. Megtisztították az árkokat, megszüntették a milesevói illegális hulladéklerakót. De várhatóan hamarosan orvosolják ugyanezt az ökológiai problémát Bácsföldváron is. Emellett hamarosan sor kerül a szilárd hulladékgazdálkodással kapcsolatos megbeszélésekre is, jelentette be a miniszter. Bejelenthetem továbbá, hogy hamarosan kezdődik a szennyvíztisztító rendszer kiépítése Apatinban, Pecsincin, Béla Palánkán és Bács Palánkán is. És ezek mind olyan dolgok, amelyek nagy jelentőségűek a környezetvédelmünk szempontjából. Mindezek a tervek, amelyekről én most beszélek, megtalálhatóak a Szerbia terve 2020-2027 között dokumentumban is, amit elnökünk Alekszandar Vučić be is mutatott, és akinek a támogatását élvezzük a környezetvédelemmel kapcsolatosan. De ugyanakkor az a feladatunk, hogy sokkal gyorsabban dolgozzunk ezeknek a megvalósításán. Az elmúlt év során az óbecsei közlekedési rendőrök közel 2300 szabálysértést tártak fel és regisztráltak községünk területén. A leggyakoribb szabálysértések a településen és a településen kívüli gyorshajtással, a biztonsági öv becsatolásának elmulasztásával,
valamint ittas járművezetéssel kapcsolatosak. 2023-ban két közlekedési balesetben elhunyt sofőrünk volt, 2022-ben 5 áldozatunk, 2021-ben pedig 4-en haltak meg az utakon. Az adatok szerint a közlekedésbiztonságot Óbecsekösségben kedvezőbbnek értékelhetjük. Kihasználnám ezt az alkalmat, hogy felkérjem a közlekedésben résztvevő összes személyt arra, hogy tartsák tiszteletben a szabályokat, annak érdekében, hogy megóvják a saját, de a többi közlekedésben résztvevő életét is. Szerbiában a közúti közlekedésbiztonság növelése érdekében a közelmúltban megkezdődött a közlekedésbiztonsági törvény új védelmi intézkedéseinek alkalmazása, vagyis a súlyos szabálysértést elkövetőktől a járművek ideiglenes elkobzása. A rendőr két feltétel teljesülése esetén elkobozhatja a járművet. Az egyik feltétel, hogy a közlekedésben résztvevő személy súlyos szabálysértést követel. Ezekre a szabálysértésekre a 329-es és a 330-as büntető rendelkezés vonatkozik, melyek között szerepel az erőszakos vezetés, a jogosítvány nélküli vezetés, az ittas állapotban történő vezetés, 1,20 ezrelék feletti alkoholszinttel, a szonda megtagadása, illetve a pszichoaktív szerek megállapításához szükséges vizsgálat megtagadása. Továbbá, amennyiben a vezetőnek bevonták a jogosítványát, mégis tetten érik vezetés közben, a büntetés időszakában, valamint a sebesség túllépése. A másik feltétel, ha a személy 2 év alatt kétszer vagy már többször is büntetve lett súlyos szabálysértés miatt. Amennyiben mindkét feltétel teljesül, a rendőr átvizsgálja a gépjárművet, lefotózza, hogyha a jármű bizonyos sérüléseket észlelt, akkor ezt is dokumentálja, majd ezek után igazolás lesz kiállítva az elkobzott tárgyakról. Az ideiglenesen lefoglalt járműveket az óbecsei rendőrállomás parkolójában helyezik el, ahol fizikai és műszaki biztonság is van, amíg nem találnak megfelelő helyet ezekre a célokra. A szállítási költségeket az a sofőr fedezi, akitől a járművet elvitték, jegyzi meg Györgyevics őrnagy. A bíróság dönt arról, hogy a járművet visszaadják-e az elkövetőnek, vagy véglegesen elkobozzák. Az elmúlt évben egyébként 36 fokozott forgalomellenőrzési akciót hajtottak végre Óbecsekösség területén. Ezek között szerepelt a nemzetközi Rotpol akción belüli fokozott ellenőrzés is. Szabadságharca címe annak a drámai előadásnak, amit az Óbecsei Népkönyvtárban szerdán láthattak Óbecsekösség középiskolásai, és amellyel a kultúrintézmény március 15-éről az 1848-49-es Magyar Forradalom és Szabadságharc évfordulójáról emlékezett meg. Nagy megtiszteltetés intézményünknek és a részünkre, hogy két kiváló színész köszönhetőnk is láthatjuk vendégül, és a színpadi játékkal méltóképpen megünnepelhessük, emlékezünk az 1848-49-es forradalom és szabadságharc évfordulójára, a szabadságharc hőseire. Nagyon fontosnak tartjuk ezt az ünnepet, minden évben törekszünk arra, hogy megünnepeljük, és nagy hangsúlyt fektetünk arra, hogy minél jobban megismerhetjük az utókorral az értékeinket, a hovatartozásunkat, a történelmünket, és annak fontosságát, hiszen ez egy sordöntő esemény volt a nemzetünknek a jövőre nézve. A két költő óriás, Arany János és Petőfi Sándor barátságát bemutató előadást, amely a múltban szövődött, de a mában is él, és amelyet Óbecsekösség mintegy 100 középiskolása kísért figyelemmel, Káló Béla színművész, műhelyvezető és rendező rendezte. A dokumentarista dráma bepillantást enged a két költő barát mindennapi életébe, nehézségeikbe, örömeikbe. A kiindulási pontunk az volt, hogy magáról 48-49-es eseményekről készítsünk egy előadást. És ehhez
társult igazából Arany és Petőfi neve, ugye? Elválaszthatatlan két név, Petőfi főleg, ugye a maga forradalmi jelenlétével. Brescenszky Boros Rozália, egyébként a Szabadkai Népszínháznak az írója, dramaturgia, írta nekünk ezt a szöveget. Amikor ez kiderült, hogy ők lesznek a központi figurák, megadta az előadásnak gyakorlatilag a tartalmi keretét is, hiszen rajtuk keresztül vizsgáljuk az akkori történelmi eseményeket, és találkozhatunk olyan történelmi hősökkel, mint Jókai, Vörös Marti, vagy nem tudom, Mészáros. A darabot Brescenszky Boros Rozália, a Szabadkai Népszínház dramaturgia írta, aki több ezer oldalt olvasott el a levelezésekből, korabeli visszaemlékezésekből, jegyzőkönyvekből, ezekből állította össze a dialógusokat, jeleneteket. Vagyis, ami a színpadon megelevenedik, nem fikció, hanem igaz történet. Petőfi és Arany találkozása, a tűz és a víz találkozása. Két teljesen különböző habitus, életfölfogás, életszemlélet, teljesen más érzelmi állapot találkozik, és ezek az emberek ebben a találkozásban nem egymást oltották ki, hanem egymást segítették. Arany János folyamatosan megadja Petőfi Sándornak azt a biztos családi hátteret, amit ő nem tud megadni a sajátjainak, se a Júliának, se a kisfiának, hiszen állandóan úton van, főleg ugye a Szabadságharc kitörése után. Nagyon sokszor hagyja őket ott szalontán, aranyékra bízva őket. Arany pedig talán egy picit, hát hogy is mondjam, irigykedve nézi Petőfinek ezt a láng lelkületét és azt a fajta őszinteséget, ami nem csak hogy az akkori Magyarországot rázta meg, de a mostanit is. De ettől függetlenül, hogy ezek az emberek egészen másképpen néztek akár a hazára, vagy másképp gondolták a hazának az előremozdítását, mégis a közös pontokat keresték. Tehát, hogy azt gondolom, hogy én azt most ki mit fog ma hazavinni ebből az előadásból, ez majd a végén kiderül. Én, aki most már lassan 6 éve játszom ezt a darabot, én mindig ebben szoktam megújulni és megbizonyosodni, hogy igen, a mai világunkra ráfér ez. Hogy leülni a másikkal, ütköztetni akár a véleményeket és a gondolatokat, de mégis elkezdeni a közös pontokat keresni, mert másképp nem megyünk előre. Az előadók a 2018-as délvidéki bemutatót követően 8 országban több mint 180 településen léptek fel ezzel a darabbal, és szertán Óbecsén zárult ez az úgynevezett körút, mellyel az Óbecsei Népkönyvtár méltóképpen emlékezett meg e jeles dátumról, hangzott el a rendezvényen. A mai előadáson mindhárom középiskola meg fog jelenni, méghozzá nagyobb mennyiségben, két-két osztályt hozzá mindegyik tanár, szóval majdnem 100 fős középiskolai diákokkal lesz talán a mai termünk, és nagyon köszönjük az előadóknak, hogy elvállalták a meghívást. Mi március 15-ét minden évben megünnepeljük, mert nagyon fontosnak tartjuk azt, hogy a középiskolásokkal ugyanúgy, mint eddig is, ismertessük a múltunkat, történelmünk, megismerkedjenek az egész forradalom, valamint a szabadsághoz történetével, edukálódjanak, és ugyanúgy tovább tudják vinni majd a jövő nemzedékének. Úgyhogy mi ezt ápoljuk, és ez a mai ünnep, én azt gondolom, illetve ez az előadás így méltóképpen megünnepelt előadás lesz ennek az ünnepnek a kapcsán. A sportolási feltételek javítása érdekében, valamint a sport egyesületeket és szervezeteket támogató akció keretében Óbecse község új sportfelszerelést biztosított az óbecsei Top Gym edzőteremnek. Ebből az alkalomból a községi tanács sporttal, ifjúsággal és idegenforgalommal megbízott tagja, Dáne Mandics, meglátogatta ezt a sporthelyiséget. A Top Gym edzőterem mai látogatásával valójában folytatjuk a támogatási akciónkat, amelyre már hosszabb ideje nagy hangsúlyt fektetünk. Kezdeményezésünk és szándékunk mindenképpen az, hogy támogassuk a sportklubokat, sportszervezeteket, olyan sportfelszerelések beszerzésével, megvásárlásával, amelyekre saját igényeik szerint szükség van. Ezáltal közös erővel fejlesztjük és tesszük jobbá mindazokat a helyeket Óbecsén, ahol polgártársaink aktívan sportolhatnak, egészséges életmódot folytathatnak, rekreálódhatnak. A Top Gym edzőteremmel és tulajdonosával folyamatosan jó együttműködésünk van,
és emiatt szeretnék neki köszönetet mondani. Szeretném kiemelni azt is, hogy ő, mint társadalmilag felelős polgár, felajánlotta, hogy Ubecse fiataljai ingyenesen edzenek nála az edzőteremben. Úgyhogy majd ezzel a modellel kapcsolatban az ifjúsági irodán keresztül fogunk még tárgyalni, hogy az aktív fiatalokat egészséges életmódra irányítsuk. Ha jól tudom, ez már a második szállítmány, amely megérkezett ebbe az edzőterembe, amely valójában a bevált gyakorlat példája lehet a többi edzőterem számára. Nem csak a munkaminőségét, hanem a helyi önkormányzattal való kommunikációt illetően is. Mi ugyanis csak úgy tudunk támogatást nyújtani, ha kommunikálunk, és ha tudjuk, hogy mire van valójában szükségük, és miben tudunk nekik segíteni. Annak érdekében, hogy ők a jövőben fejlődhessenek, és hogy képviselhessék Ubecsét sportértelemben is. Ez a támogatás Ubecse községtől nagyon sokat jelent számunkra, hogy minél jobb feltételeket, minél minőségesebb sporteszközöket és megfelelő helyiséget biztosíthassunk tagjainknak az edzéshez. Mi ugyanakkor törekszünk arra, hogy saját forrásból is minél több sportfelszerelést vásároljunk, hiszen elég sok ubecsei polgár edz itt nálunk nap mint nap. A terem is a sporteszközök tisztaságára, takarítására, azaz a higiéniai feltételekre is nagy hangsúlyt fektetünk, továbbá a sportfelszerelés hibátlanságára is, és összességében erre az egész helyiségre nagyon odafigyelünk. Ezúton szeretném meghívni önöket, hogy csatlakozzanak csapatunkhoz, hogy közös edzéseket tarthassunk, hiszen az egészséges életmód számunkra a legfontosabb. És egyre kevesebb kell, hogy legyen a kifogás, mert egyre több az ok arra, hogy elkezdjük a jó edzéseket. Az Ubecsei Top Gym edzőterem mintegy 100 000 dinár értékben kapott támogatást. Ubecse község anyagi támogatásban részesítette a bácsföldvári Johnny Gym Fitness és Testépítő Egyesületet, a sportegyesületeket és szervezeteket segítő akció keretében, azzal a céllal, hogy Ubecse község területén javítsa a sportolási lehetőségeket. Ebből az alkalomból közel 200 000 dinárt költöttek a település lakói által naponta használt terem és sporteszközök adaptációjára. Mivel ez vidéki környezet, ahhoz, hogy a klub működjön és működőképes legyen, tömeges tagságra van szükség. A városokhoz viszonyítva, ahol több mint 200 tagja van egy-egy ilyen edzőteremnek, mi azért harcolunk, hogy legyenek bár 50-en, és természetesen az összes befolyt összeget mi ezekbe a gépezetekbe és a terembe fektetjük. Annak érdekében, hogy minél jobb feltételeket biztosítsunk a működéshez, és hogy előre haladjunk. Számunkra nagy előrelépést jelentett, hogy Ubecse község támogatott bennünket abban, hogy ennek a helyiségnek egy részét is működőképessé tegyük, és hogy minél jobb feltételeket biztosítsunk a munkához. Nagyon hálásak vagyunk mindannyian ezért a támogatásért. A község nem csak a meszelésben és festésben nyújtott segítséget, hanem ezt a szép sárga bevonatot is tőlük kaptuk. Mindez rendkívül fontos összességében a minőségesebb és jobb edzés érdekében. Ubecse község támogatta a bácsföldvári Johnny Gym edzőtermet mintegy 200 000 dinár értékben, ami magában foglalta a helyiség renoválását, továbbá a sporteszközök felújítását. Ez az edzőterem rendkívül fontos hely Bácsföldvár számára, mert a helybeliek itt gyűlnek össze azzal a céllal, hogy minőségesen rekreáljanak, és hogy szabadidejüket egészségesen és hatékonyan töltsék. Ubecse község mindig is kész arra, hogy segítséget nyújtson, és hogy támogassa az ilyen sportklubokat. Mindez mellett fontos még kiemelni, hogy Ubecse községnek nagyon jó együttműködése és kommunikációja van a községbeli összes sportklubbal, és a célunk az, hogy mindenkin segítsünk, akinek szüksége van támogatásra. A Johnny Gym Egyesület egyébként 2015-ben alakult. Azóta a mai napig számtalan versenyen vettek részt tagjai, és mint állítják, a helyi önkormányzat ebben is támogatta őket.